2014. április 12-én házasságkötés céljából Zenta község anyakönyvvezetője elé járult. Pilisi Zsolt született 1970. január 31-én Zentán, Szerb-köztársaság állampolgára, zentai lakos, apja neve Pilisi Dénes, anyja neve Pilisi Ilona. És Szokola Erika született 1972. augusztus 14-én Svédországban, Szerb-köztársaság állampolgára, zentai lakos, apja neve Ratkai Imre, anyja neve Ratkai Iréna. A tanúk Baranyi György és Búrány Julianna. Kedves ifjú pár! A házasság és a család olyan életközösséget képez, amelyben mindkét házastárs egyenrangú. A házasság az egymás iránti tiszteleten, boldog együttélésen, valamint az egymás mindennapokban történő önzetlen segítésén és támogatásán alapszik. Mindkét házastárs egyenjogú a gyermekek iránti szeretetben és kötelezettségvállalásban. A házasságkötés a családi vagyonközösség létesül, amelyben a házastársak közösen döntenek a vagyoni kérdésekről. Kérem Önöket, hogy a jelenlévő tanúkelő a feltett kérdésre érthetően és világosan válaszoljanak igennel vagy nemmel. Pilisi Zsolt szabad akaratával köti házasságot az itt jelenlévő Szokola Erikával. Igen. Igen. Szokola Erika szabad akaratával köti házasságot az itt jelenlévő Pilisi Zsolttal. Igen. Zenta község nevében megállapítom, hogy Pilisi Zsolt és Szokola Erika a mai napon házasságot kötötte jelenlétemben az epikkorban a anyakönyvvezető, valamint Baranyi György és Búrány Julianna tanúk előtt. Hosszú és sikeres közös életet kívánok. Köszönjük szépen. Hallom, kivetted a bordányt, most már késd. Ezen is spóroltál? Na, ez neked mi a rózsomot? Hozott valaki szakban? Na puszi, elmarad.
képen mennek, nem lehet túl sokára, akkor majd csak frissítsük. A barátodnak rezik a keze. Mégis csak öregszik. Meg ő neki még csak az első asszony. Jobb lenne oda menni. Hogy szoktál? Ki szokott? Meg a tanok. Köszönöm szépen. Nincs menekvés. Mink fehér lovon megyünk. Megyünk mi. Aztán te is oda jössz. Meg. Gyere Mutero. Gyere, majd ha harmadszor, majd akkor lesz a... A begyár dolog lesz. Olyan már nem szól semmit. Ah, jó érezted magad. Gyere Jóska, te milyen álltál? Tata! Másik fele, másik fele. Tata, mi van? Ratata. Na, jó lett? Siker? Mi vagyunk, mi van az utoljára? Minden rendben? Minden megvan. Na nyomás, nyomás. Szívem tényleg. Gyere te, kis pöcs. A papa? Elég kifer vagyok. Papa, kis Most már úgy kell, Papi! hogy... Nem papa, papi. Papi? Kis pöcs. Vénszar. Azt se tudom, hova kell már nézni. Emi! Na, még egy. Mama! Hol kellett nézni? Te csak nyomjad a gombot. Előrendelés, előre. Ugyanúgy működik, De kövesd az ujjamat. Nem akarok beleszólni, de úgy szoktak, hogy egy gyári, egy gyári. Ő már megvolt. Én már megvan. Papi, mosolyog! Papi, mutasd a sárga fogait! Papi, szépen! Ne ordíts. Sokan. Mindenhova. Milyen a kamera, milyen a fénykép. Mennek a csajék. Még a mama is lefényképez. Az egész kamion benne legyen, hogy a ennyi. Mamáik kamion. Nem látszik a... Ilonka! Dalcsi. Nem bír, gyere csak. Ilonka! Hova? Ide álljatok a mennyasszony meg a jól magad. Gyere, gyere. Ne, vagy hát... Nem gyűjts ide. Gyere ide most. Nóca, Ez gyere. mind oda, gyere. Azaz, hiányoztál szívem. Gyere. A legkisebb unoka. Te nem gyűjts Nézd a fényképben, akkor érdekesebb lesz. mindjárt jön a leg. Várj, mindjárt nézzük, jön a leg. Ide is egyen. Oda nézzem jön. Egy csukbeszem, egy Nyiskiszád, itt Rádió Novi Sad. Kész, kész. Ez haladjon, köszönjük. Na menjetek. Gyere ide, hogy Nem állhatunk. Hát te filmezed tovább? Nem, hát ők vannak, majd én film, ne csapd el.
Ilonka néni! És adózat minden, ma ő álmodta megint, bocsánat, asszonyom. Nincs is abban semmi, ha ember álmodom. Rózsat még az ágon, csóvizet a számon. Ajta bírul hozzám simon, és elérnéz ki lehol. Majd ő álmodta megint, bocsánat, asszonyom. Nincs is abban semmi, ha ő álmodom. Lehoztál végén a csillagot, és